Szeretettel köszöntöm az érdeklődőket a Magyar Újságírók Országos Szövetségének webinárján, amelyben a kohéziós források jelentőségéről és azok felhasználásáról fogunk beszélgetni. A mai adás vendége Hatházi Ákos országgyűlési képviselő, független képviselő, aki gyakran utána megy és mélyen foglalkozik azzal, hogy vajon hogyan költjük el ezeket a kohéziós forrásokat. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm szépen. Évek óta nyomoz, ahogy említettem, a pénzekkel való visszaélésekkel kapcsolatban. Ha madártávlatból néz rá ezekre az ügyekre, van olyan, amit kiemelne, mi az a 3 legfontosabb ügy, ami valamilyen szempontból önnek kiemelkedőnek tűnik így az elmúlt éveket nézve? Ezt sokszor megkapom a kérdést, és soha nem készülök rá föl, és mindig nehéz, mert attól függ, hogy milyen szempontból nézzük, hogy most mennyi pénz volt benne, vagy honnan lopták el, vagy milyen módszerekkel lopták el, mi az, ami egészen tipikus. Én inkább úgy szoktam ezeket kategorizálni, a fontosságát nézni, hogy miből, melyik területről vitték el, és ezek nem a építési beruházások, hanem amit az iskoláktól visznek el, amit a kórházaktól visznek el, meg amit a szegény emberektől visznek el, meg ha egy negyediket is lehetne mondani, amit a kutatásból lopnak el, ezek fájnak leginkább. Úgyhogy ha most ezeken a területeken kellene 3 ügyet keresni, akkor nyilván, és hát beszéljünk olyat, ami nagyon fel lett úgymond dolgozva, tehát amit az Olaf is kivizsgált, tehát ahol tényleg fel sem merül, hogy csak én mondom azt, hogy azt szétlopták, ugye a klasszikus, a szegényektől elvett pénz, az a Híd a munkavilágába program, de az a baj, hogy rengeteg másikat tudnék csak elevenítsük fel az érdeklődőknek, hogy ott mekkora pénzösszegről volt szó? Hát az akkor egy 6 milliárd forint volt, akkor is nagy pénz volt, ma is nagy pénz. Hogyha Ott az történt ugye, hogy munkaerőpiaci programként célozták, aztán valahogy nem arra fordították. Igen, ott elvileg egy szociális szövetkezetet hoztak volna létre, önmagában már a kiírásból is látszódott, hogy senki nem veszi komolyan. Tehát egy 8000 fős szociális szövetkezetet létrehozni, mi az értelme, eleve már a kiírásból látszódott, hogy senki nem vette komolyan, és aztán ez valóban így is lett. Ja, halmozottan hátrányos helyzetű munkavállalóknak. Roma embereknek kellett volna elvileg így munkát adni. Egyébként volt egy másik, jóval kevésbé ismert program, ami konkrétan tényleg úgymond valódi szociális szövetkezeteket kellett volna belőle létrehozni. Az azt jelenti, hogy ilyen 8-10 fős, önszerveződő, hátrányos helyzetű emberek csinálnak ilyen kis csapatokat, és akkor valamit dolgozgatnak, kosarat fonnak, vagy bármit csinálnak. Erre adtak szövetkezetenként 30-40 millió forintot, ami hogyha valóban oda ment volna, és valódi ilyen szövetkezeteket hozott volna létre, akkor egy igazi segítség lett volna. De nem ez lett, és én tucatjával mutattam be olyan szociális szövetkezeteket, amikor már nevére ránéztem, és lehetett látni, hogy az miről szól. Nekem a kedvencem az a Mindörökké tenisz című szociális szövetkezet, és még nagyon sok hasonló is volt. Visszatérve az Híd a munkavilágába programra, abból is rengeteg kamu szerződést lehetett megtalálni, illetve megtaláltam azt a jegyzőkönyvet, ahol a roma önkormányzat előtt jegyzőkönyvbe mondta Farkas Flórián, hogy megígértem nektek, mondta az önkormányzati tagoknak, hogy nektek munkát fogok adni, tehát hogy kaptok állást, ha velem szavaztok, és hát most itt van nektek a Híd a munkavilágába program, amiből ti majd fizetett állást fogtok kapni. De nem az a 8000 ember, hanem az a 30 vagy 40 neki hálás önkormányzati képviselő kapta ezeket a pénzeket. Mely projektek szúrtak még szemet, amit így a évek? Hát, hogyha a másik sort, hogyha ezt a sort nézem, tehát hogy legyen egy az egészségügyben, meg legyen egy az oktatásban. Az egészségügyben egy nagyon nagy volumenű, de nagyon jellemző projekt, ahol szinte mindent föltárt
a OLAF, illetve a hatóság, nem én, illetve egy részét én is, de ugye az én jelzésemre aztán az OLAF is, meg a hatóság is, csak éppen ennek sem lett jogi következménye. Ez pedig egy CT és MR beszerzés, egy óriás projekt volt, ahol viszonylag gyorsan több tucat kórház vehetett korszerű CT és MR berendezéseket, de ebből az lett, hogy egyrészt nem közvetlenül a gyártóktól és a importőröktől vették meg, tehát akiktől logikus lett volna, vannak képviseletei ezeknek a Siemens, meg nem tudom melyik gyáraknak, akik ilyet gyártanak, nem sok van ilyenből, de nem tőlük vették meg, hanem az úgynevezett csomagoló cégektől, ezt így mondják az egészségügybe, akik semmi más nem csinálnak, csak becsomagolják azt az eszközt, és ráteszik a nevüket. A csomagolás alatt duplája lesz, és ez nem túlzás, pont duplája lesz az eszköz. És megnéztem sorban a legkülönbözőbb kórházakban, mindig a becsült értékeknek pont a duplájáért vette meg az adott kórház azt a röntgent, vagy azt a MR-t, vagy CT berendezést, és az is jól látható volt, hogy nem tudom én, 8-10 ilyen csomagoló cég szépen megegyezett. Az egyik kórházba ez a 3 adta az ajánlatot, és ez nyert, a másik kórházba ez a 3, még véletlenül sem lett keveredés ebből a történetből, és ezt ugye nem csak én vizsgáltam ki, hanem valami véletlen folytán a Gazdasági Versenyhivatal is kivizsgálta. Az első jelentésben még benne volt a Maror Gáspárnak a neve, aztán valahogy onnan kikerült, mint az egyik csomagoló cég tulajdonosa, és a vége az lett, hogy dupla annyiba került minden. Na most, hogyha a kormány azt mondja, hogy azzal szokott dicsekedni, hogy ő 500 milliárdot költött az egészségügyi fejlesztésére, aminek egyébként nagy részét ebből az Európai Uniós pénzekből csinálta. Ha mindegyiket így csinálta, mert már pedig lehetne még sok példát mondani, nagy valószínűséggel mindegyiknél dupla annyiért vette azokat az eszközöket vagy fejlesztéseket, akkor ugye nem nehéz kiszámolni, hogy egyrészt nem 500 milliárdnyi, hanem 250, tehát fele annyi fejlesztés történt, vagy hogyha máshogy számolunk, akkor ugyanebből a pénzből kétszer annyi röntgent, CT-t, kórházfelújítást lehetett volna eszközölni, mint amennyit megtettek. És itt akkor elvezetett a szál, tehát a csomagoló vállalkozásnak a vezetőjén keresztül valamilyen kormánypárti? Hát ugye maga a Marót neve az nagyon magas, tehát a Maror Gáspár utána miniszterelnöki tanácsadó volt, és aztán nem az lett a jutalma, hogy börtönbe került, hanem ő lett a honvédelmi beszerzésekért, ugye mindig a leggyanúsabb, vagy legproblémásabb beszerzések, a honvédelmi beszerzések, mert ott azt mondják, hogy hadititok, és akkor aztán mindent lehet, ez mindig így volt, hogy a legkevésbé transzparens beszerzések ezek, és hát ez az ember ezt megkapta jutalmul. Tehát úgyhogy biztos, hogy magasra vezetnek a szálak. A harmadik, hogyha kéne példát mondani, úgymond jelentős példa, és jól ismert példa, az pedig ugye az öveges program, azt szerkesztőnővel is foglalkoztunk vele sokat. Azt egyrészt azért szoktam kiemelni, mert ott is ugye az oktatásból, tehát a jövőnktől lopták el a pénzeket, másrészt pedig annyira jól dokumentáltan lehetett a módszereket látni, hogy hogyan egy hálózat, egy céghálózat legfelső irányítással, nem én mondtam, hanem a NAV nyomozói írták le nekem, hogy azért teszik központi irodába, mert ez csak úgy történhet, hogyha egész magasról vezetik. Így osztogatták el ezeket a tanterem felújítás pénzeket, és akkor így lett, hogy egy fizika-kémia tanterem kialakítása, amelyik normál esetben max. 20-30 millió forint, de hát az is sok lett volna, ebből 300 millió lett minden teremben. És akkor plusz egyet mondhatok még, ami most hirtelen, ugye, hogy mert hogy milyen magasra vezet, meg mennyire van kivizsgálva. Szerintem a legjobban kivizsgált eset az a Microsoft botrány, ahol EU-s pénzekből vettek szoftvereket, meg vettek olyan szolgáltatást, hogy karban tartják ezeket a szoftvereket. A Microsofttól, pontosabban nem a Microsofttól, hanem annak a magyar leányvállalatától, de még nem is attól,
hanem szintén ilyen csomagoló cégektől, akik az ég adta világon semmi más nem csináltak, mint megvették a magyar leányvállalattól és továbbadták az államnak. A probléma az volt vele, hogy az amerikai Microsoft az azt mondta, hogy ő féláron adja, mert ez egy nagy tételben van, meg fontos neki, hogy egy állammal jóba legyen, és ő féláron odaadta a magyar leánynak. A magyar leány viszont az eredeti piaci áron adta a csomagoló cégeknek, a csomagoló cégek ezeken az árakon adták tovább, például a NAV-nak, például az Országos Rendőrfőkapitányságnak, és egy sor ilyen állami vállalatnak. Na most az, hogy ezt ellopták, és azt, hogy ez a legmagasabb szintű kormányzati szereplőkhöz ment a kenőpénz, azt nem én mondom, hanem az FBI mondja, ugyanis az FBI és az amerikai tőzsdehatóság ezt nagyon komolyan kivizsgálta, e-mailekkel, sok adattal, nyilvánosságra is hozta, csak éppen a neveket nem írta bele, hogy konkrétan hova mentek a pénzek. Ehhez képest ugye itt sincs, folyik a nyomozás, de ennek a nyomozásnak leginkább az az értelme, hogy legalább addig se tudjuk az OLAF vizsgálat eredményét kikérni, mert amíg a nemzetállamban egy nyomozás zajlik, addig az Európai Csalásellenes Hivatal vizsgálatát nem tudjuk megkapni. A számtalan feltárt ügy közül volt olyan egyébként, amelynek volt hatósági következménye, illetve eljutott-e bírósági szakaszba? Egyetlen egy, ami nem egy nagy eredmény, de nem azt jelenti, hogy nem volt igazam, hanem ugye ez inkább a magyar hatóságokról mond el valamit. Tulajdonképpen az öveges program, ami talán van 10-12 év után elméletileg lezárult, botrányos módon, mert gyakorlatilag egész kis pici halakat vittek bíróság elé, egy debreceni kis nyomdát, mert ugye minden városban külön megírták elvileg a tananyagot, aztán elvileg annak különbözőnek kellett volna lenni, de volt, ami szóró-szóra ugyanaz volt, de mind a kettőre azt a 20-30 millió forintot elkérték. Azokat talán elítélték egy felfüggesztett börtönre. Nyilván ilyenkor az a eljárás, hogy megkínálják, megmondják nekik, hogy csak egy felfüggesztetet kérünk, ha szépen csöndbe maradtok, akkor nem lesz tulajdonképpen semmi bajotok, nem lesz. Hát egy pár évig nem mentek Angliába, mert büntetett előéletetek van, vagy nem tudom, Amerikába, de aztán ennek vége, de ha ugráltok, akkor nagyobb baj is lehet. Úgyhogy ez szokott történni, illetve olyan ügyeket tudok mondani, amivel én is foglalkoztam, de nem csak én, hanem tulajdonképpen néhány, hát elnézést a szója, tökös ügyész, tehát néhány nagyon bátor és valódi bűnüldöző, úgymond véletlenül belefutott ezekbe az emberekbe, és nem hagyták nyugton. És ilyen ugye például a Mengyi ügy, ami az előbb említett szociális szövetkezetekkel függött össze, vagy ilyen a Simonka ügy, ahol arra emlékeztetnék, hogy ugye mennyire elhúzzák ezt az egészet, maga a bírósági eljárás is mennyire egyébként elhúzzák, és a Simonka ügynél még csak az egyik nyomozás, vagy egyik ügyet zárták le, amit én beadtam, az még elvileg mindig zajlik. 10 éve volt már az elkövetés, 11-2 éve, de még mindig zajlik úgymond a nyomozás, és hát viszonylag sokat foglalkoztam én is a Boldog István ügyével, de ezek véletlenek, ezek kivételek, ugye más bűncselekményeket vizsgáltak, és akkor teljesen véletlenül hirtelen megjelentek ezek az emberek egy pénzátadásnál, és akkor már egyrészt nem is lehetett vele mit csinálni, másrészt itt tényleg nagyon bátor nyomozók voltak, sajnos ezek közül, az ügyek közül a legtöbb az egy kecskeméti főügyésznek volt köszönhető, hogy ő ezt nem engedte elsikasztani, azt aztán kirúgták nagyon csúnya körülmények között, és aztán ő a Széchenyi könyvtárba kapott csak állást, és aztán öngyilkos lett. Nincs mögött egy társadalmi alkú ön szerint? Tehát, hogy ugye látjuk a pénzek elosztásának rendszeréből, hogy mindenféle rétegekhez
jut a pénz, ugye említette a szociális szövetkezeteket, ott tényleg a hűbéri rendszernek a legalsó rétegeihez, illetve azoknak a politikusoknak a számlájára, akik helyben erősek, és akkor minél nagyobb egy beruházás, minél több beton keletkezik, annál nagyobb pénzek kerülnek, és egyre feljebb lévő szinteken. Tehát az egész NERT ezt tartja össze, legalábbis a kívülálló számára. Ebben egyetértek. A társadalmi alkut azt nem fogadnám el, én nem hiszem, hogy a társadalom belenyugszik. Az, hogy ilyen fokú korrupció mellett mégis a Fidesz miért tud kormányon maradni, arról ugye órákat tudnék beszélni, szoktam is, de ez nem azért van, mert hogy az emberek örülnek, vagy elnézik ezt a korrupciót. Minden közvéleménykutatás alapján mindig ott van az általuk nehezményezett dolgoknak a csúcsán. De hát az egészségügy összeomlása ellenére is 22-ben ugye a Fidesz nyert. Ez egy másik kérdés. Abban viszont teljesen egyetértek, hogy, és erről keveset szoktunk beszélni, hogy nem csak a Mészáros Lőrincek meg az oligarchák lopnak. Tehát nem csak ezek a hatalmas, sokmilliárdos, felfoghatatlanul sok pénzt ellopó ügyek a fontosak, sőt. Ön szerint hány embert tartott el ez a rendszer? Nehéz lenne megmondani, de ez több tízezer. Tehát a uniós projektekből mindig csak a nagy oligarchákra szoktunk gondolni, de azért, ahogy szokták mondani, csúran cseppen. Tehát minél lejjebb van valaki, annál kevesebb pénz, de azért a jóból mindenkit kaphatott. Sajnos még azt is szoktam mondani, hogy még vannak tanárok is. Tehát például sok 10 milliárd forintot loptak el a tananyagreform címén, amiből a legtragikusabb, hogy nem csak az a baj, hogy ellopták, vitték volna el, de ugye itt maradtak a tankönyvek, a pocsék tananyagok, mert valamit le kellett tenni. Elloptuk, de azért valamit le kell tenni az asztalra, és muszáj őket használni, mert ha meg nem használjuk, akkor visszakérik a pénzt, ugye. És sajnos például volt olyan része ezeknek a projekteknek, önmagában tulajdonképpen még nem is lenne olyan nagy baj, hogy azt mondták, hogy akkor a nem tudom én 100 000 pedagógusból néhány ezret megkérünk, hogy ők teszteljék, vagy nézzék meg, vagy véleményezzék ezeket a tananyagokat. Persze senki nem olvasta ezeket el, amit mert én feltételezem, hogy nagyon sok pedagógus ezt tényleg komolyan vette, leírta, ez a baj, az a baj, amaz a baj. Nyilván ezeket senki nem nézte meg, mert különben ezek a könyvek nem maradhatnának így. De az is nyilvánvaló és feltételezhető, inkább így mondom, hogy feltételezhető, hogy azokat a tanárokat kérték meg ilyen feladatra, 1-1 millió forintot kaptak azok mellett a fizetések mellett, ezek komoly pénzek, akik megbízhatóak. Tehát nyilván azokat a tanárokat, akik ugrálnak, még nem tudom én, nem politikailag nem megbízható, azokat nem premizálták ilyen pénzekkel. De hát számtalan vendégház, ugye ez a vendégház projekt, vagy amiből aztán családi ház lesz. Szinte mindig valahogy családi ház lesz. Nagyon, nagyon sokszor a gyerek lesz a vendég. Nagyon sokszor megnézzük, és azt látjuk, hogy ugyan kint van a szállás közvetítő oldalakon, de mondjuk olyan horribilis áron, hogy azt soha nem fogja senki se kivenni. Vagy az van, hogy pont soha nem lehet foglalni. Vagy voltak olyan, hogy cég központot vásárolhattak belőle, székhelyet. Ami azt jelenti, hogy vettek egy lakást maguknak. És akkor azt mondták, hogy ez a székhely. Semmit nem ment előre ezzel a gazdaság, de az, aki a rendszerhez hű volt, az meg. Vagy rendkívül káros, és közvetlenül is a rendszer fennmaradását segíti. Nagyon sok roma felzárkóztató program úgymond, miután ugye a roma önkormányzat nagy projektjei bedőltek, akkor módszert váltottak, és akkor már nem egybeadták át ezeket a programokat, hanem nagyon sok kamu szervezet kapott ilyen 30-40 millió forintot, aminek a felét eltehette, másik felét meg ugye a választási csalásokon akkor kellett nyilván, vagy feltételezem, hogy ebből fizették ki azokat a pénzeket. Azt nem feltételezem, hogy nagyon sok ilyen projektet szőrén szálán egyszerűen elloptak. Ez záró kérdés csak, hogy egy esetleges kormányváltás esetén az ön által feltárt ügyeknek mekkora hányadát vagy százalékát lehetne még esetleg független bíróság elé vinni? Ugye itt az elévülések is fontosak. A
legszemtelenebb és legjobban nyomon követhető csalások, azok ott 14-15 körül történtek, amikor észrevették, hogy viszonylag egyszerű módszerekkel, még egy szexádi állatorvos is azzal, hogy a közbeszerzés.hu oldalról kiírogatja, hogy kik indultak, mennyiért és hogyan, kik adtak ajánlatot, azonnal le lehet buktatni. Például az öveges programot 3 nap alatt kiírogattam ma meg már ráadásul az AI-val ez még inkább így lenne, akkor próbálkoztak, tehát utána finomodtak a módszerek, nehezebben megfoghatók, de azért megfoghatók. De azért mondom, a legnyíltabb csalások azok ott 15 környékén utána is történtek. De azt el kell fogadnunk, hogy nem minden elkövetőt lehet megfogni több okból. Ennek az egyik ugye az elévülés oka, de a másik nagyon gyakorlati és objektív tényező, hogy nincs annyi rendőr. Tehát annyira sok annyira fertőzöttek ezek a projektek, és annyira sok a visszaélés, hogy egyszerűen aki azt ígéri, hogy itt ezeket mind felelősségre vonjuk, az hazudik sajnos, vagy marha nagyot téved, ha jó szándékkal nézzük, vagy hazudik. Egész egyszerűen az, hogy megyénként van néhány gazdasági nyomozó, meg a NAV-nak van néhány, jó esetben tucat megyénként felkészült gazdasági nyomozója, az kevés ahhoz, hogy mindenkit bíróság elé vigyünk. De egy rendszerváltás esetén legalábbis már lehet félni ettől, meg lehet hozni olyan szabályokat, törvényeket, ami megnehezíti, vagy inkább elrettentő hatással bír, és azt pedig lehet ígérni, hogy igen, a fő elkövetőket, azokat viszont lehet bíróság elé vinni, és kell is bíróság elé vinni. Köszönöm szépen Hatházi Ákos független országgyűlési képviselőnek, hogy a vendégünk volt. Folytatjuk beszélgetésünket a kohéziós források elköltéséről, illetve annak nehézségeiről. A vendégünk pedig Váradi Balázs közgazdász, a Budapest Intézet vezető kutatója. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, és ott folytatjuk, ahol a Hatházi Ákossal abba hagytuk. Ő elég sok ügyet tárt fel, sokszor rajzolódik ki az, hogy tulajdonképpen az uniós források szinte együtt járnak a múltjival és a korrupcióval. Meg lehet ezt előzni, hogy a pénzekkel visszaéljenek, vagy ez valójában minden országban így működik? A kérdés fokozatok kérdése. Szerintem érdemes annyira eltávolodni a konkrét magyar eseményektől, nem is térben, hanem időben, hogy visszagondolunk arra az időszakra, amikor a modern Magyarország létrejött, ez a kiegyezés és az első világháború között történt. A vasutak, a gátak, a Budapest, szinte minden, ami között élünk, annak a nagy része az alapjait akkor tették le. Ha visszanézzük a történészeknek az erről szóló írományait, akkor az derül ki, hogy akkor is volt korrupció bőven. Politikusok panamáztak, túláraztak, összejátszottak. Ez jó? Nem jó. Nyilván mindenki, Magyarország akkor is most is jobban járt volna, ha csupa grállovag építette volna föl Magyarországot. De valahogy ezt akkor mégis olyan szépnek de látjuk. Most maradt, eltűntek a zsebükbe pénzt tömködő képviselők, és maradt a rakpart, és maradtak a vasutak, és maradt a Magyarország infrastruktúrája. Tehát szerintem a kérdést nem úgy érdemes föltenni, hogy lehetne, hogy ez minden patika tisztán menne, mintha Magyarország egy Svédország lenne, egy Svájc, ahol szintén van korrupció, csak sokkal kevesebb, hanem az a kérdés, hogy szükségszerű-e ez, amiről a képviselő úrtól hallottunk, ezek a szörnyű arányok. És hogy mit lehet tenni avval kapcsolatban, hogy ezek ne legyenek ilyenek. Erre a gondolatra rácsatlakozva felvethető-e, vagy felvetném, hogy ha előre tudnánk utazni az időben, és 10 év múlva ránéznénk az előző költségvetési ciklusra, uniós ciklusra, lát olyat, ami kirajzolódik, ami olyan nagy volumenű fejlesztés, mint amire utalt, hogy állnak a vasutak, illetve a rakpart. Lesz-e egy ilyen szimbolikus dolog, amire büszkék lehetünk, hogy ezáltal előrébb ment ez az ország? Egészen biztosan lesz. Tehát nem akarok hurrá optimistának mutatkozni, és szerintem képviselő úr, amit csinál, ez nagyon fontos munka, és minden forint, ami nem hasznosul, az elvész, és ezeket fontos követni.
De én evezem a Dunán, és elevezem a csepeli szennyvíztisztító mellett, és a Dunában nem kaki úszik, vagy legalábbis sokkal kevesebb, és ezt az Európai Unió pénzéből csináltuk. És a következő 40 évben sok száz, sok ezer ember nem fog rákot kapni, akiket most az Európai Uniónak a HPV oltásával 10 évesen beoltanak. Tehát, hogy igenis egy csomó minden fog hasznosulni. Ez a kérdés, hogy nem lehetne, hogy még sokkal több hasznosuljon. Ugye hatházi képviselő nagyon sok ügyet példaként hozott fel, ahol bizony tapasztalhatóak a visszaélések. Ön szerint mi okozza a nagyobb kárt a társadalomban, vagy a társadalom felől nézve az, hogy hogy nem hasznosulnak ezek a pénzek? Ugye képviselő azt is említette, hogy legjobban az fáj neki, amikor olyan helyekről tűnik el, vagy olyan helyeken élnek vissza a pénzekkel, ahol egyébként tényleg nagy szükség lenne rá, hátrányos helyzetű munkavállalók munkaerőpiaci helyzetének javítása, vagy az oktatás, az egészségügy. Tehát, hogy ez a nagyobb károkozás, vagy önmagában az, amire szintén képviselő úr utalást tett, hogy nem pénzt kellene adni, hanem hitelt, mert az ingyen pénz az egyrészt eltéríti a piac normál működését, másrészt meg azokat jutalmazza, akik ügyesebben írnak pályázatot, és nem pedig azok, akik jobb termékkel vannak kint a piacon. Itt több kérdés van összecsomagolva, hogy egyenként adresszálom őket, ha szabad. Az első, az talán az, hogy honnan vészel a pénz, és hogy mennyivel drámaibb, ha a munkát nem találó képzetlen embereknek a képzésére szánt pénzét csaklizzák el, mint ha valami ki tudja milyen fejlesztésre, ami nem annyira fontos. Ugye itt van egy megelőző lépés, amivel képviselő úr nem foglalkozik, nem is dolga, hogy foglalkozzon, hogy mire kérjük egyáltalán a pénzt. Tehát, hogy mi kérhettünk volna 3-szor annyi pénzt is képzésre, vagy oktatásra, és akkor egy kicsit kevesebb jutott volna autópályaépítésre. Ugye, tehát az, hogy mennyit veszünk el, mennyit veszítünk el az egyes célok szolgálatában, az a kérdés, egyáltalán mennyit szánunk az illető célok szolgáltatás, az illető célok elérésére. És már itt is lehetnek problémák, tehát az előző ciklusban például még a hasonló országok, visegrádi meg balti országokhoz képest is többet szántunk infrastruktúrára és betonra, és kevesebbet humán fejlesztésre. Ez most az előző ciklus, tehát a 2020-ig tartozó ciklus. Lehet azt mondani, hogy már itt hibáztunk, és lehet, hogy ez egy drámai vagy nagyobb hiba, mint aztán az, hogy mennyi csorog mellé, ami jövök ebben a cinikus történelmi párhuzammal, hogy valamennyi biztosan mellé csorog, az is végül is az EU-s forrásokban Magyarországot gazdagítja, mert a korrupt vállalkozó aztán majd vásárol a dolgokat, és ebből legalább gazdaságilag valamiféle fejlődés jön ki. Tehát, hogy egy csomó pont, ahol hibázik a magyar kohéziós stratégia meg gyakorlat, az nem feltétlenül pont a korrupcióval áll kapcsolatban. A másik kérdés, hogy mennyire jó ötlet megcélozni magát a gazdaságfejlesztést, tehát nem az emberi tőkébe vagy az infrastruktúrába fejleszteni, azt mondani, hogy valahogy a vállalatoknak adjuk a pénzt, már majd attól majd több embert dolgoztatnak, és jobb lesz az egész gazdaság, hogy ez egyáltalán egy jó ötlete, és ha jó ötlet, akkor ezt hogy lehet jól szolgálni, avval hogy a kisvállalkozások, meg nem olyan kisvállalkozások zsebébe tömködünk némi pénzt, avval, hogy bizonyos papírokat kell kitölteni, vagy pedig több értelme van annak, hogy bizonyos feltételekkel a piacinál némileg kedvező feltételekkel, de kölcsönt adni nekik, amit visszavár a magyar és az európai adófizető. Ebben én teljesen egyetértek a képviselő úrral, hogy egy legtöbb célnál valószínűleg jobb ötlet ebbe a második irányba menni. De lehetnek olyan funkciók vagy olyan célok, amiket egy ilyen kölcsönnel nem lehet elérni, és igenis valamiféle támogatásra van szükség. Alapvetően azért az egész európai kohéziós politika, ami a gazdaságfejlesztést illeti, abba az irányba megy, hogy inkább kedvezményes kölcsönöket adjunk, ne pedig vissza nem térítendő támogatásokat. Lehet számszerűsíteni azt, hogy ha megpucoljuk a korrupciótól a fejlesztési projekteket, akkor mennyivel lett volna több forrásunk gazdálkodni fejlesztésekre? Ugye ezt az ebben foglalkozó értékelők megpróbálják nagy modellekkel elemezni. Én értékelő vagyok, úgyhogy követem ezt a
ezt az irodalmat. Ugye az a kérdés, hogy vajon az EU-s kohéziós forrásokból mennyivel gazdagodik az ország, milyen sebességgel zárkózik föl, ha fölzárkózik a régi tagállamokhoz, az európai átlaghoz, és ez mind múlik. Ezek a tanulmányok elég sok sebből véreznek, tehát ez nem könnyű kimérni, de ami egyértelműen találtak az ebben foglalkozó tanulmányok, az, hogy minél jobban működik az állam egy tagországban, annál inkább hasznosulnak az EU-s pénzek. Tehát ahol az állam akár korrupt, akár béna, ott ezek a pénzek sokkal inkább folynak el, sokkal kevésbé lehet arra számítani, hogy gazdasági növekedésben, meg várható élettartamban, meg ilyen kemény mutatókban megragadható igazi hasznot hajtsanak a polgároknak, meg a régióknak. De azért vannak kemény mutatók, amihez tudunk nyúlni, például az egyenlőtlenségi mutatók, vagy a regionális különbségek, hogy e tekintetben... Valamennyit zárkózunk fölfelé, ugye ez a kérdés, hogy vajon az EU-s kohéziós támogatásoknak köszönhetően, vagy azoktól függetlenül, vagy azok dacára sikerül fölzárkóznunk. Ugye az Európai Unióhoz tartozás nem csak a kohéziós támogatások megkapása útján hasznos egy országnak, sőt, sokan úgy gondoljuk, hogy nem elsősorban amiatt hasznos, hanem hogy része vagyunk egy földrésznyi piacnak, hogy szabadon lehet munkát vállalni, hogy részesülünk egy csomó mindenből, amit az Európai Unió egészében zajlik, és ez egy elképesztő, egy izolált kisállami léthez képest ez egy sokkal nagyobb lehetőség, és ez lehet, hogy akkor is segíteni a fölzárkózásunkat, ha egy kannyifillért nem kapnánk kohéziós forrásként. A Hatházi által felvetett projektek közül volt olyan, ami az Önök Intézetének a látóterébe is került, vagy olyan projektelemzés, ami ilyen klasszikusan rossz példaként jelenik meg? Ugye a Híd a munkavilágában projektet hallottuk, az öveges projektet, ugye különböző ilyen eszközbeszerzéseket az egészségügyben, ahol mindig megjelenik egy közvetítő cég. Egyébként ez tényleg látható a mintázata a pénzek elköltésénél, hogy vannak ilyen közvetítő szereplők, akik túláraznak, meg nagyobb pénzekért kínálják a projektben a portékájukat, mintha simán piaci körülmények között kellene értékesíteniük azt. Mi ilyen konkrét projekteknek az elemzésével csak nagyon ritkán és speciális körülmények között foglalkozunk, de nyilván azért bekerül a látókörünkbe ez az. Ugye az egyik, ami nagyon fájdalmas ezek közül, nem? A hozzám hasonló elemzőmnek más a fájdalmas, ugyanúgy fájdalmas, de más a fájdalmas, mint a konkrét eseteket feltáró politikusnak. Az a kórházi diagnosztikus eszközöknek a túlárazása. Tehát, ha valahol egyértelmű, hogy itt egyszeri, komoly fejlesztésre van szükség, és az hasznosul, akkor azok a modern diagnosztikus eszközök, meg egyáltalán a kórházi infrastruktúrának a fejlesztése. Tehát, hogy azok arra szükség van, és ez egy egyszeri dolog, és nagyon sokba kerül, tehát ez egy fejlesztés, ugye tudjuk, hogy néz ki a magyar költségvetés zilált állapotban, még azt, hogy esetleg a kórházak meg a fizetéseket valahogy jobb irányba terelgeti az állam, azt optimista álmainkban elbírjuk képzelni, de azt, hogy milliárdokat nyom bele egyes gépek vásárlásába, az sokkal nehezebb. És ugye itt van az Európai Unió, akitől erre lehet pénzt kérni, és kérünk pénzt, tehát már ott is vagyunk, már megvan a cél, igen, egy CT-re van szükség, nem egyre, hanem sokra, még mindig le vagyunk maradva egy csomó hasonló fejlettségű országhoz képest ilyen eszközök terén, és akkor harmad annyit vagy fele annyit tudunk vásárolni emiatt a dolog miatt, és a többi elcsorog. Ilyenkor az elemzőnek is kinyílik a bicska a zsebében. Ugye ugye vannak olyan, ugyancsak ilyen, ezzel a területtel is a Budapest Intézet foglalkozik ilyen munkaerőpiaci dolgokkal, hogy viszonylag nehéz megtalálni azt, hogy a képzetlen, a munkaerőpiacon tartósan kimaradó polgártársainknak hogy lehet segíteni, hogy ne az egész életüket segélyből és peremen tengődve éljék le, hanem eljussanak oda, hogy rendes munkából el tudják tartani a családukat. Tehát, ha valami fontos a társadalom szempontjából, akkor ez nagyon fontos. Ezt nem könnyű megcsinálni. Tehát a munkaerőpiaci politikák, ugye lehet mondani, hogy mert ha jobban működne az iskolázottság, mert ha jobb lenne az ellátás, ha hozzáférne a
települések közti kapcsolata, sok minden, ezek mind nem nagyon jók, és ezeken mind változtatni kéne, de az ilyen 10-20-30 éves projekt, hanem helyette legalább képzéssel ezeknek az embereknek lehetne segíteni, és akkor nagyon észnél kell lenni, hogy milyen képzést nyújtunk, kinek nyújtjuk, milyen feltételeket tudjuk, mert azt, hogy ezt a szerencsétlen embereket azért, mert ebben van a lenyúlás lehetősége, valami olyanra képzünk, ami például nem, amivel aztán nem lehet ugyanúgy elhelyezkedni, ez valami elképesztően cinikus dolog, és közben megerősíti azt a hitet, hogy ez egy reménytelen projekt, ezeket az embereket nem kell visszahozni a munkaerőpiacra, helyette a Fülöp-szigetekről kell embereket idehozni, mert az könnyebb megoldani. Tehát, hogy nem csak elpazaroljuk, vagy ellopják ezeket a pénzeket, hanem közben még elveszik annak az esélye is, hogy ezt a dolgot jól csináljuk, mert lejáratják az egész területet. Szóval ezeknél az elemzőnek is rossz kedve lesz. Nagyon szépen köszönöm Váradi Balázs közgazdásznak, hogy befáradt hozzánk, önöknek pedig a megtisztelő figyelmet. Most ennyi fért a mai adásba.